Most újra ultramarin leszek. A testvéreim tudják, hogy a Death Watch-ban na, szóval újra ultramarin vagyok, de az, ami történt a Space Marine 1-ben velem, az egy fekete pajzsot vont magam köré, magam elé, vagy nem tudom, tehát, hogy az úgy megpecsételte a sorsomat. Nagyon sokan nem bíznak bennem. És ezért most szolgálnom kell. A Death Watch, azt gondolom ilyen büntető üzé, tehát, hogy ágyútartalék, őket küldik mindenhova. És az ultramarinok az egy nagyobb megtiszteltetés. Ja. Ez Schwarzi! Beszélj még! Ez Schwarzenegger! Beszélj már! Tökre olyan hangja volt, mint Schwarzinek. Szóval több száz évig szolgáltam a Death Watch-ként. Megfosztottak az ultramarin rangomtól, és betettek a Death Watch-okhoz, a halálőrséghez. A sebesüléseim halálosak voltak, de megmentettek, újra formáltak, hogy újra ultramarin legyek, de most már Primarch Marine vagyok. Titus őrnagy jelentkezik. Szolgálatra jelentkezik. Gadriel jelentsen a hídon. Hogy vannak a sebeid? Elég jól. Egyenes leszek vele, Titus. Ő akart újraállítani de lesznek kérdések, gyanúk. Nem tehetem meg a hogy kételj legyen az embereim között. Van problémája? Nincs. Discord. Tiranid flotta jön, két bolygóról. Ott hagyjuk az egyiket. Többnyire Adeptus Mechanicus kutatóállomások. Azok az ágyuk tisztán tartják az eget a hajóink. Na, azokat az ágyukat meg kell védeni. Ez itt Titus. Ő veszi át az irányítását a squadodnak. Nyilván nem tetszik neki. Látszik is rajta. Egyébként 100 évig szolgáltam a halálőröknél. Bocsáss meg a meglepődött. És én is. Szóval meglepődött. Bocsássa meg a hezitálásáért. Az készen vagyunk a leszállásra. Most bemutatott minket, hogy én fogok vezetni. Ő örül nekem. Sok tapasztalatom van. Már kész a squad. Már megyünk is. Online plays available now. Invite friends to your squad to play together. Most még egyelőre nem jelentkezett senki. Hogy folytassuk. Egyébként érdekelne, hogy az online hogy megy. Tehát mármint ugye a progression. Tehát, hogyha most valaki előrébb jár, az bejön ide nekem segíteni, akkor az egy felszereltebb Space Marine-nal jön, vagy ez hogy van most ilyenkor?
Mi a célunk? Elvesztették a kádiaiak az ágyukat, és vissza kell szereznünk. Spórákat nyomnak a izékbe. Ágyukba. Mi fasz? De le vannak nyűgözve, hogy milyen sokáig bírták a kádiaiak. Valamelyik őtök harcolt már tiranidokkal? Akkor csak 2 napja, akkor sokat van mit tanulnotok. Ez nagyon király egyébként, hogy így itt vagyunk állomáson ki a missionre. Tehát, hogy így missionokra van osztva, és nem csak megyek. Vége láthatatlanul. Tieid vagyunk. Indulunk azonnal. Na nézzük az első missiont. Egyébként a közelharc az nagyon érdekes. Tehát, hogy egy nagy acélpáncélban vagyok, de amikor megüt a kardos tirani, gyakorlatilag semmiféle hangeffektje nincsen, meg semmiféle érzete nincsen. Olyan, mintha egy ronybabát ütne meg. Illetve maga a közelharc is elég érdekes. Vagy úgy inkább olyan nem tetszetős. De így is valószínűleg sokat fogok csápolni, de meglátjuk. Fura. Space Marine 1-ben nagyon jó volt a közelharc, itt annyira nem az igazi. Viszont itt sokkal jobb érzése van a lövésnek, a boltgunoknak, meg annak, hogy lövök egy ilyen nagy kaliberrel. Sokkal keményebb érzése van az egésznek. Ott meg az volt olyan gyengébb. Fura. Átugrottak. Tudták, hogy mind kell fejleszteni, csak ráment a másiknak a jó rovására. Aha, ugye az a bélyegem? Ja, hogy szolgáltam a üzénél. Halál. Ja, hogy ez nagy üzé volt? Megtiszteltetés, hogy ott szolgáltam a halálőrségnél? Megtiszteltetés. Szolgálni téged. Menjünk. Akkor az a izé, azok a láncok, azok a halálőrségnek a jelei. 200 éves. Nem primárisként született. Igazad van. És most ő parancsol neked. Mindig van egy kételkedő, bazd meg. Ó, mondjuk itt most nem a legfiatalabb srác. Most izélnek, hogy meg vagyok fertőzve káosszal, azt azért élek ilyen sokáig. Nem, mintha nem tudnák megmondani, hogy reanimáltak gyakorlatilag. Aha, de ez csak elmondja ugyanazt, amit már fent elmondtak egyszer. El kell érnünk az ágyukat. Igen, uram, kövessen! Ja. Úristen. Ez csoda, hogy ezek nem repülnek be ide. Ez csak úgy megöli minket. Szóval el fogjuk intézni ezeket. De amúgy tényleg azok most mi a fasz repkednek ott? Gadriel és Sherian jön velem, ahogy látom. 3 squadok jönnek. Erre? Nem? Jó, menjünk a harcba. Flankelünk, ahogy hallottam.
Q-val Fury módolok. Increase damage and durability, restore health and melee attack. Ugyanaz, mint az előbb. Mint az egybe. Na gyere, bazd meg, mit szólsz ahhoz, hogyha elfűrizek? Király, még legalább szarok a világra. De egy egész fűri kell ahhoz, hogy megöljek egy ilyet. Mi a fasz volt ez? Az itt felrepült. Most már van shieldem. De eddig nem volt. Bazd meg, hogy az ömlenek. Oda be. Bocsánat, fiúk, csak tiszteletemet tettem Nurgle-nál. Már látom a HP-jukat is. Na itt most már bum-bum van. Hold the Tyranids back. Csóró emberre, hogy ráugrottak? Honnan lősz már megint? Bazd meg, hogy nem látok. Amúgy Deadguardként nem volt pajzsa. Most akkor a Deadguardoknak nincsen pajzsuk. Az elég cumi. Egyet se hagyjatok állva. Nagy fiú! Arra igen ráesett. Mennyi nagy fiú! Ott az execute. Ja, most csak egy kis késem van. A kis kés itt. Ez elég szomorú. Ja, ne Galadrielt, vagy ki a faszomat lőjem már. Gabrielt. Gadriel, az. Honnan az anyádból lősz? Frag grenade. Ja, az elfogyott. Akkor csak fel kéne venni azt az ammót, amit itt láttam. Attention. Mindjárt csak itt volt ammó valahol. Gyere! Bökővel is megöllek, meg kivégezlek, baszki. Borsodi kiképzést is kaptam ám, hogy elérjük az ágyukat. Larerio itt marad. Ez a... Itt a chainsaw-t. Miért adnak nekem egyébként egy kést, amikor Deadguardként volt kardom? Jó, mondjuk elhagytam valószínűleg. A létezésük is eretnekség. Ajjaj. Azt mondta, hogy nem szabad megállni a mozgásban. Így, azt pont eldogyoltam, és kapott is egy fejest. Kap egy execute-ot, hát ezt más kell, nyilván kettisztépik a száját. Nagyon kéne már egyébként valami talent, hogy egy kivégzéssel
több izét kapjak, HP-t. Mert ez így gyakorlatilag lófasz. Látom, hogy ott jössz köcsög. Flankelsz. Ja! Oké, azok már megérdemelnek egy gránátot. Ez annyira király, hogy elkapom a levegőbe, az föltöz kúrom. Azek világít a szemük. Ó, tudok zoomolni is egy picit, jó van. Így most már értem, miért a középső egérem van. Király. Tetszik. Egyébként. Aha, megint meg kell öklözni a virágot. És most itt mi lesz? A legitébi ökölözése nem volt easy. Jó. Szóval, hogy... The controlling influence of their hive mind makes them act as one. Megkérdezte, hogy milyenek a tiranidok, és akkor mondta, hogy olyan, mint egy rossz pest is. Csak ezek ravaszak. A kollektív tudat miatt olyan, mint hogyha egyként gondolkoznának. Ezeket most meg kéne ölni? Igen. Csak gondoltam, hogy most el fognak indulni. Jó, legalább lőttök ti is. Bazzeg, azt nem kéne kell, de mi a fasz csináltok? He? Ezt tanultátok itt? Ennyire leizét az alatt a 100 év alatt az Ultramarine Guard, hogy ilyen kretének vagytok, hogy az utolsót meghagyjátok? Ez mi volt? Lőjétek, bazd meg! Nem akarom meglátni, hogy abba hagyjátok a lövést. Csak abba hagytátok, basszátok meg. Amúgy honnan a faszból lőttök? Tehát nem olyan, mintha mögülem jönne a lövés. Az anyátokat. Unorthodoxak a combat, már a harci taktikáim. Van most akartam mondani, hogy van healem. Hát most már nem kell. F-fel tudok healelni. Ez új. Mondjuk van fűrőm is, bár ilyen távolsági lövésre nem nyomnám el. Újra töltünk. Ez mi ez itt? Ez tetszik. Nagy gerej. Beleállítom a tiranidokba. Hí, mekkora tűzi játék, bazzeg. Úgy, itt nincsen végtelen ammom, ahogy látom. Csak én vagyok az, aki ilyen rohadt nehezen veszem észre, hogy azok a szarok honnan a faszomból köpködnek. Oké. Ezek elég szépen lementek. Itt van skoló, azt mondtátok? Gránát csak. Hát ezt minden irányból megbasztuk. Az a helyzet. Hoppá, itt van ammo.
Várjál már, hogy ezeket a dobozokat én szét tudom kúrni? Ja. Akkor reloadolunk mindent is. Ó, kettessel is tudok váltani, nem csak a V-vel. Jó van, azt tetszik. Egy. Na. Most már jók vagyunk. Ja, fullon vagyunk. Azaz. Hogy rákészült? Még mindig gurulnak a darabok, bazd meg. A mocsárt elelek Xenókkal. Egy bunkeren keresztül fogunk átmenni. Szóval nem cserélünk el stratégiát tapasztalatért. Bolt pisztoly. Azt hittem már tolhatom dual wheel-be. Itt buli lesz, srácok, sok az ammo. Készüljetek. Láttam itt gránátokat, úgyhogy... És miért nem vettem fel a gránátokat? Olyan hátba lőnek és meghalok. Gadriel, cseréljen, bírjátok még egy kicsit. Hozok még skulót, meg muníciót. Reszupli. Granátból is. A shielden mikor akar visszatölteni? Persze, hogy engem lesz. Most. Hol vagytok még, köcsögök? Bazzeg, egy pillanatra azt hittem, hogy gránátot dobtál le. Au! Azoknak nincs ott valami robbanós, de... Au! Bazzeg, hány kilométerre jön az ide? Jó, el kell fűrizni, bazzeg, hogy kurvára nem akarok meghalni. Az egy szép robbanás volt. Az is meghalt. Hova mehetünk? Hát ezek miatt annyira nem aggódok. Kérdés, hogy itt mi hogy a faszomba fogunk átmenni amúgy? Csak itt leúrunk? Ja. Lehet, hogy eddig is haladni kellett volna. Hoppá, kevés a lőszer. Nem hagyjuk itt. Szia! Nem, hogy cseréljon megoldja. Gyere egy kis HP-nek. Elég minimális HP. Még éppen elkaptam, hogy föltöszkúrja. Csórót. Megint tele vagyunk. Ide fel tudok mászni? Nem tudunk létrezni. Space Marine-ok nem tudnak létrezni már 2 epizódja. Ez mi? Bolt Rifle. Az már van. Mi a fasznak nekem 2? Ezek itt embuszkák. Jaja. Angyalok! Megmenekültünk.
Ugye? Az uralkodó angyalai itt vannak. Heavy Bolter. Ebből nagy bum-bum lesz. Kaput kinyitni. De uram azt mondta, nyitd ki azokat a kurva kapukat! Milyen kis pihenős fogantyúja van itt ennek a fegyvernek. Már jövünk is az ammo box mellé. Mondjuk itt robbanós cuccok is vannak, szóval. Medicine Stims. Ez kell. Ez csak egy darab. Ja, hogy erről? Ja, hogy ez túl melegszik. Teljesen jó bírjuk. Kifogyott a Heavy Bolter. Ja. Elvesztegettem egy adag ezért belőle. Nem hagyom ki az alkalmat egy jó execute-ra, amely itt van. Hops, rossz gomb. Hogy a faszomba találsz el minden olyan szarra? Az a gránát, az pont oda ment. Ez tetszik, hogy felhúznak. Na gyertek, bazd meg! Ja, az másik játék. Azért éri meg őket kivégezni egyébként, mert még rengeteget kell beléjük lőni, megütni, még mielőtt ki lehetne őket végezni. Mindenki be, most! Ne öljük meg a maradékot a mi a bolyból, vagy mi ebben? Maradék tiranidot? Azt mondja, még mindig lesz több. Nézzük még mennyit kell belőle. Ja, ez éppen kivégzi. Jó van, király vagy Sarian, tudtam, hogy te vagy az én emberem. Szóval még nem látjuk a legrosszabbat. De jó lesz. Találkoztunk az egyik egységével. Köszönöm, uram. Új parancsot adok nekik. Egyébként nem ugyanaz a hangja Titusnak, mint a Space Marine 1-be. Ez Bolt Karabé, ez meg puska. Jó. Azt igen, passz meg, mi van itt. Azt a kurva eget.
Ezt most így meg kellett emésztenem. És a tiranidoknak egyébként ez a szokás, tehát hogy így rettentő sok ágyú töltelékük van. Mondjuk, hogyha ilyen rovarszerű lények, akkor gyorsan is szaporodnak. Nem véletlenül kell menniük, bazd meg egy bolygóról bolygóra zabálni. Ja, ez már megvan. És ez? Rögtön sejtettem. Ez tipikus olyan megvilágítás volt. Gomb megnyomva. Nesze, lőjél, bazd meg, lőjél, még meg is fejellek. Kész gecik. Azt hittem hozzákúrja az ajtóhoz, az is de menő lett volna. Aha, nem gondoltad volna, hogy elkaplak mi? Én a bradákon átlövök amúgy. Látod? Gadriel. Itt volt nem tudom mennyi kivégzésre várt. Cserél már végig végezte volna az összeset. This is Lieutenant Titus. Identify yourself. Captain Aiden, sir. Our long-range comms were damaged in battle. Aiden jelentkezik. Hold fast, Captain. We are coming. Tartsatok ki, mindjárt jövünk. Csatlakozni kell Aiden kapitányhoz. Combat knife. Mi a faszért venném fel a combat knife-ot? Kibaszott láncfűrész kardot. Az Isten király. A császár király. A császár Isten. Isten császár. The facility is just beyond those gates. There must be a console that opens them. Ez nagyon szar egyébként, hogy ezt lehet, hogy át kéne tenni a kontrollra ezt a célzást. Így gyorsabban ki tudok jönni izéből. Meg ezt már megszoktam. De jó, srácok, hol megyünk le? Itt kurva sötét. Ja, ti már lent vagytok, jó? Nem szóltam, jövök én is. Várjatok meg! Ezeket a hányó köcsököket, ezeket jobb lemélizni szerintem. Miért én vagyok a Focus Fire-be? Kurva anyátokat basszátok meg! Hát mind a kettő engem lő, ott vannak hozzá sokkal közelebb a többiek. Egy. For the Emperor! Igazából ezzel pont életben tartottam magamat. Majd én! Kell a HP. Az a minimális is, amit ad egy execute. Gadriel, execute-odj! Látod, bazd meg? Megint a Charion. Gadriel, ki leszel küldve a kvaszkvarból? Nem vagy jó semmire, bazd meg. Ne engemet már! Éppen, hogy kijöttem a kurva fedezék mögül. Segítsetek, kollega! Ezek... Gadriel ellen nem kell SOS-be execute-olni. Egyébként volt egy Metz gyógyszerem, vagy mi a fasz az. Szálltok meg, hogy
Eltoljuk a stemet. 4. Execute! Így se rossz. Lényeg, hogy halljon meg. Mondjuk itt volt mellette 3 robbanós hordó. Utólag okos az ember mindig. Ja. Az adott egy shieldet. Még ide sprinteltem hozzá, bazzeg. Azt hittem egy pillanatra, hogy a Gadriel elkezdte kivégezni, meg éppen büszke lettem volna rá. Edd meg a saját karmodat, bazd meg. Oké, haladunk. Vagy ez? Hát akkor reloadoljál, bazd meg. Most nincs itt senki, mit ordibálsz? I have to reload. Attention. Onnan valami nagy fiú fog jönni, én már látom. Én már látom. Medic. Stems. Izé. Egyébként itt lent is volt egy csomó loot. We have made contact with Captain Aiden. Aiden? I thought him lost. We are approaching his position now. Can you patch me through? Working on it. Tele vagyok? Ah. Ez itt viszont gránát. Loading up. Ilyenbe kéne beszállni, bazd, tiszta Star Wars, nézd már. Mondjuk ez rakodó. De teszünk neki egy nagy heavy boltert, akkor jó lesz. Chainsword. Autobolt rifle. A fine gift from the forge. Ez mit tud? Munition secured. Egy. Megnézzük, mit tud ez az autó. Te azt mit csinálsz? Úgy az a? Pisálsz? Ide jöttél a sarokba? Jó van, nem zavarlak. Hé, bazd meg, majdnem rátok lőttem. De most már tudnak kommunikálni egymásakkal. Azt hittem, halott vagy, Captain Aida. Nem, ma uram. Keményebb vagy, mint a Crocs bőre. Ezt bóknak veszem. Vissza kell szereznünk az ágyukat. Van páncélunk, képes mennyire. Ja. Armor alatt arra gondolt? Valószínűleg arra a tankra. Hé, de úgy megyek, mint akinek nagyon szarni kell. Na, most már így jobb. A sétálási animációja nem túl szép a Space Marine-nek. Úristen, bazd meg. Egyébként ezek a repülő tiranidok, ha akarnának, egy pikpak kivégezni. Kezdődik már. Speciális taktika kész. Ja, izé. Fury. Hát akkor azt el is tolom. Hogy kell egy kis HP. Menjünk tovább előre, gondolom, jaja.
Low health, jó, most van stemünk, azt eltoljuk. Megint engem lőnek azok a hányós gecik. Végezzétek már ki, hát mit csináltak? Na megint Charion, bazd meg. Gadriel, vagy Galadriel, vagy Gadriel, vagy ki a faszom vagy. Ki leszel baszva most már tényleg a csapatból? Úristen, ez a hegy, ez itt tiránid a holtestekből van? Ez kemény. Ilyet repültek. Honnan az anyádból lősz már megint, bazd meg? Jó, haladjunk tovább. Ezt a frag. Ezt megérezte a nagy is. Ja, ezt nem lehet blokkolni. A hős Space Marine. Assemble. Mi vagyunk mi bosszúállók, bazd meg? Bolt karabén. Bolt pisztoly. Combat knife. Most már nem kell annyira nagyon megörülni, amikor látok egy ilyen podot. Na. Itt összeálltunk. Ja, interact. Mit nyitunk ki? Kaput. Azt ott? Nem. Az igen. De figyelj már. Alá mész a tanknak, bazdmeg. Tudsz róla? Egyébként tényleg milyen felüdülés lehet ezeknek látni a Space Marine-okat. Már hogy tudják, hogy baszók vagyunk. Egyébként ez shieldet is visszaad. Egy kivégzés, tehát hogyha max shielden vagyok, utána ad vissza HP-t. Ezt már így szeretem. Nekem is van tututu. Gyerünk. Gyerünk. Mennyi nagy. Hopp, baj lesz. Azt ott valamit gyorsan pont levédtünk. Igen, itt láttam, hogy baj lesz. Csak idő kérdése volt. Ja, nálam van a heavy bolter. Lőjél már! Egy. Hey, bazeg! Ez a heavy bolter megnehezíti ám a pánikmillizést. Elég erőteljesen. Nem, majd most újra töltjük. Ez csak a primary ammut, a heavy boltert nem. Ne, fasz kíván. Hoppá. Gondolom, akkor most megint jönnek. Ott azt a hordót is, ögy. Ja, hogy az. Ja, hogy emiatt a többit nehezebb megölni. Nagyszerű. Persze, hogy engem lősz a fosó gránátot, de... Ott egy gránát. Csapattársaknak nem fáj. Nem úgy, mint a Helldivers-be.
Akkor ez most megint kifos magából egy 3-at, mi? Hí, az majdnem. Látszik, az priózni kéne azt a valamit ott fent. Oké, meghalt. Egy darab gránátom még van oda. Az a szar még mindig ott van. Hí, basz meg. Áú! Bazd meg! Megint kinézett az a szar. Ezt most tényleg ilyen rohadtul nehéz megölni? Hát megöltünk mindent, amit felerősített. Most halt meg. Konkrétan tényleg minden meghalt, mire az megdöglött. Abszolút nincs értelme priorizálni. Jó, mondjuk a gránátok sokat segítettek. Na, Valkyrrel megjött a kapitány. Ja, ez a kapitánynő. Szépen beértünk akkor az ágyukhoz, az ágyú irányítóba. Akkora lyukat ütünk rajta, hogy egy csatahajó is átmegy. A kollektív tudat. Nem szabad alábecsülni. Aha, még fel kell tölteni a fegyvereket. Tirannidok mindent ide fognak hozni, amiük van. Hogy megakadályozzák. Aha, most ide hívta a többi egységet. És lőjük le a 8-akkal. Eddig is ezt kellett volna védeni egyébként az Orbital Station-öket. Tehát, hogyha voltak itt Space Marine-ok, vagy mi az Imperial Guard-ok, akkor eddig is ide kellett volna priorizálni őket. Jó nagy ágyú. Kicsit olyan Rammstein-es pélónak néz ki. Fel kell hoznunk egy vonal. Bolt rifle with grenade launcher. Végre. Under barrel grenade launcher, press left control plus előre görgő? Jó. Ability újra töltve. Ja, ide most nem tudok leugrani. Baszki. Ja, ezek nem nagy fiúk, ezekből csak jönnek majd. Van értelme ezeket lőni? Ja, mondjuk ahogy észrevettem, ezeket mindenképpen meg kell ölni, szóval. Még egyet. Egy. Így mögöttünk is, de jó. Azt a kurva meget, mi van itt? Az neked probléma lesz ott. Mondtam.
Hú, az Execute-től az összes lejött HP-t vissza tudtam szedni. Az király. Erre oda kéne figyelni valahogy. Attention, na mire figyeljünk arra? Ja, hogy menjünk arra. Ja, nekem még van egyébként a Bolt Rifle-ön is gránátom, nem? Nagyon van, azok intézik azt. Cézó rendszerek nélkül az ágyuk, meg semmi értelmük. Haszontalanok. Mi? Hát célozatok ti vele. Ne a komputer célozzam már, bazd meg. Hoppá, itt mi van? Crack grenade. Crack függők lesznek az ember... Izék? Tőle? Rászoknak a drogokra? Segítsünk ahol lehet, de ne pepecseljünk. Hí, azt alárobbantottam. Gyerünk, Charion, végezz ki a másikat. Így is jó. Te bazd meg, inkább állsz előtte és lövöd. Mi, félsz hozzá nyúlni, vagy mi van? Kakás lesz a kezed? Játék kéne egy-két tipp. Ja, itt a hídon, bazd meg. Ez a lift felvisz az irányítóterembe. Leszedik rólam a xenókat. Semmi értem. Heavy pistol. Heavy bolt pistol. High power semmi automatic mid-range pistoly. Hát olyan van szerintem. Ne. Tudsz ilyen, Gadriel? Ez 200 év tapasztalat, aha. Manuálisan kell beállítanom a műholdtányérokat? Jó. A tiranidok tudomásul vették, hogy itt vagyunk. Az igen. Ja, mondjuk ez a mechanizmus. Tehát jó, most nem vagyunk ilyen erős Space Marine-ok. Egy kész. Ez kell. Au! Figyeljetek már! Én itt állítom a tányért. Na? Ezt a szárat is. Fedezzetek csak úgy, szépen. Én meg egy crack gránátot. Na, nézzük, mit csinál a crack gránál. Szerintem lehajintottam a platformról. Nem olyan rossz az a crack gránál. Ammo box. Steam. Special Tactics ready. Nyom már el a zét. Az egyben minden körülmények között el lehetett tolni a faszom Fury-t. Letéptem a karját, amivel meg akar támadni. Ott is van 2 execute. Így kell csinálni, Gadriel, látod? Bazd meg. Így. Tegyél már büszkévé. Kéne egy több gránátot tudjak magammal hordani.
Fedezzetek már, bazd meg, mert meghalok. Mi a faszamat csináltok? Jó van, bazd meg, de nem fedeznek az embereim. Muszáj egy kicsit takarítanom belőlük. Kész. Aha, ide jönnek a repülősök. Amelyik repül. Feljönnek az antennához. Tök durva, mert nem egy ilyen tiranid okos, hanem a kollektív tudat az, ami okos, és irányítja ezeket a kis szarokat. Jó fasz. Így. Ennyi skulóm nincsen, basszátok meg. Frag grenades. Hát szerintem ide nem sokára megyünk a frag grenades-el. Úristen. De durva egyébként, mert haldokolnak belőle. Ding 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 ding. Tehát ha belelövök egy ilyen repkedő bolyba, akkor pusztulnak. Ehhez tiki gránát kéne, csak azzal hivatalosan az antennának is ártanék. Bazzeg, itt vannak előtted, mit szkennelsz? Még több gargoly. Még több fereggránát. Azért van egy pár ez egy kivégzés. Lőjétek már ezeket, mert nem tudok dodge-olni ezzel a szarral. Ez a jó légytakarító. Túlmelegettünk. Hadd végezzem ki. Anyátakat. Mindig lövősök. Oda tudok dobni gránátot? Jaja, azt a kurva eget. Úristen! Már megint az a golyóbis fejét. Most, hogy kifogyott a bolter. Jó van. Basszátok meg! Kurvára semmiből elő tudtak jönni.
Szerintem leszették az antennát, az volt a baj. Még úgy megjöttek azok a faszom kakodémonok is a Doomból. Ezeket nem, erre nem tudok gránátot dobni. Honnan a faszomból jöztök ti kicsik? Hol van a kakodémon? Hát azt nem fogom tudni. Ezzel. Persze lőjél csak. Ó, leesett. Execute-oljunk egy ilyet is. Letéptem a fejét. Hát ez kifogyott. Oké, az is meghalt végre. Fú, srácok, nem álltok túl jól. Az a helyzet. Valahogy meg tudom érteni. Készek az ágyuk, használjuk a terminált, hogy elkezdjünk célozni. Hol van a terminál? Bent. Tudom! Bazd meg, idő, amíg ide sétálok, nyugodjál már meg. Gyerünk! Célpont zélve. Hű! Azaz a hajó. Aha, hogy ez nem egy ágyú, jó? Maxi buba! Azt a kurveket! Hát nem csoda, hogy ide jöttek először a tiranidok. Azt a rohadt. És ezt eddig miért nem használtuk? Miért hagytuk, hogy elfoglalják leginkább? A 2 óra 7 perc alatt megcsináltam az első missiont. A tutoriállal együtt. Veteránom. Még megnézzük, lesz-e valami cutscene? Valami story? Mennyire feleltünk meg? Lieutenant, Captain Akaran has new orders for you. Akaran új parancsaikat adott nekem. Szétváltunk. Elion meghalt. Valami rakott egy lyukat végig a sisakján. Megadom a fején is. He could not have been defeated by Hormigans. 20 éve harcolt Eliot mellett. Nem lett volna szabad szétválnunk. Aha, ennek nem tetszik, hogy szétváltunk, engem hibáztat. Elion halála miatt.
Na jó, majd a következő Mission Report to Captain Acherannal kezdjük, mármint a következő videót. Addig is sziasztok, remélem tetszett, nekem tetszik a játék, végig fogom nyomni. Úgyhogy iratkozzatok fel, ha szeretnétek látni, gyomratok egy lájkot, ha szeretnétek látni, és kommenteljetek, ha szeretnétek látni. Sziasztok!